A fiúkat lányokra, a stoplist magas sarkúra, a nadrágot szoknyára cseréltük. Ezzel a mottóval készített egyedi fotósorozatot és videót a HR Rend Kozár Misleny. A divatot sajátos módon ötvözték a labdarúgással, hogy a hölgyek körében is népszerűsítsék mezeiket. Megpróbáltunk valami különleges dolgot kitalálni, és különleges módon bemutatni a mezeinket, egy plusz ötletet, egy plusz értéket adni ennek az egész dolognak, és egy kicsit mások lenni, mint a többiek. És végül úgy döntöttünk, hogy egy szűkebb sportfogyasztói réteget, nevezetesen a hölgyeket célozzuk meg ezzel, és ehhez partner volt és támogató a Foci Világ és a Chloe is. Ezáltal a sportot tudtuk ötvözni a divattal. Így egy kicsit mindketten kiléptünk a komfortzónánkból, és ahogy írtuk is a bejegyzésben, a fiúkat lányokra, a nadrágot szoknyára, a stoplist pedig magas sarkúra cseréltük. Nálunk a hölgyek eddig is kiemelt figyelmet kaptak, és ezután is kiemelt figyelmet fognak kapni. A mérkőzésre számukra a belépés ingyenes. Már régebb óta modellkedek, és gyakran előfordul, hogy kombinálják a stílusokat, de sportos szettet még nem viseltem, elegánsan kombinálom. Nagyon sok mindenre igazából, gyakran van hideg idő, ilyenkor ezt el kell fedni, nem szabad, hogy látszom rajtunk, hogy fázunk, és minden helyzetben boldognak és vidámnak kell tűnnünk a fotózások közben, hogy hiteles legyen a projekt, és hogy át tudjuk adni a lényegét. A foci önmagában nem áll hozzám olyan közel, de a sport igen. A projektek, amiben én részt vettem, azok minden saját projektek, kollekciók megfotózása. És ugye az Oliver keresett meg engem, egyetemi az ismerettségünk, úgyhogy nagyon örültem én ennek, nagyon beindította a fantáziámat, megbeszéltem édesanyámmal, aki ugye a Chloe Divatszonnak a tulajdonosa, és ő is azt mondta, hogy szabad kezet kapunk, úgyhogy így alakult ez a kis projekt. Mindenképpen azt szerettem volna, hogy egy ilyen egységes képet alkossunk, tehát hogy a lányok is ilyenek egymáshoz, a ruhák is ilyenek a mezekhez, és a két összeállított szett is egymáshoz.